Tiborc vára Tiborc várának ma már csak az omladékát lehet látni az erdélyi havasokon, azon a tájon, ahol az aranyos vize ered. Körös körül mindenütt falvak fehérlenek a hegyoldalakon, s fehér lelkű, nyájas, jó emberek laknak a fehér házakban. Akár melyikük szívesen elmondja a Tiborc várának történetét. Pár száz évvel ezelőtt még vándor se igen járt erre. A falucskák helyén mindenütt ősrengetegek ringatták a koronájukat, szarvasok, medvék, bölények, komortanyái. Csak a völgyekben kucorgott egy-két viskó. Téli időben odahúzódtak a rossz idő elől azok a kecskepásztorok, akik ezen a tájon tengődtek. Abban az időben vetődött erre a tájékra egy felvidéki nemes ember. Ősi fészkéből kiüldözte a török. Földön futó lett feleségével, kicsi fiával együtt. Itt a székelyhegyek közt megállapodott, Megmaradt pénzecskéjén nyájat szerzett, kerekítettek kis tanyát, s hamarosan úgy beleszokott a pásztor életbe, mintha soha se lett volna kartforgató nemes úr. Hanem azért a székely havasok csak nem tudták elfelejtetni vele a gömöri szelít hegyeket. Addig sóvárgott vissza közéjük, hogy utoljára is beleszakadt a szíve a nagy vágyakozásba halálos ágyán az volt az utolsó szava. Asszony feleségem, Tiborc fiam, gyönge kis árvám, mi lesz veletek, ha én itt hagylak benneteket? Az lett abból, hogy most már Tiborc vette kis kezébe a pásztorbotot. Nap égette, eső verte, vihar tépázta. Fehér orcája lesült, Gyenge lábát szikla hasogatta, sejemhaját szélvész megkuszálta, hanem azért ő oda se nézett semminek. Egész nap őrizte anyáját, s mikor estenden az anyja ölébe hajtotta a fejét, biztatva nézett rá fekete szemével. Ne félj, anyácskám, ember számot teszek én már. S imádkozás után, mikor végigheveredett, földre terített subáján, Mindig föltekintett az égre, Mintha az édesapja szemét keresné a csillagok közt. Megvagy-e velem elégedve, apácskám? S mintha apja szava felelt volna a bükkerdő éjjizógásában. Meg, fiam, megvagyok! De egy este, mikor hazatért, nem várta az ajtóban ölelő anyai kar. Beteg szíve fektette ágyba anyját, oda is szögezte heteken keresztül. Néha olyan sebesen dobogott, majd megszakadt, azután meg egyszerre elállt a verése. Meghalok, kisfiam, meghalok, lihette kiszáradt ajakkal a beteg a gyerek pedig sírva bolyongott a kunyhók közt. Ki tudna az ő anyjának orvosságot? Az utolsó kunyhóban azt mondotta neki egy százesztendős pásztor. Kisfiam, fűben, fában rejtette el Isten az orvosságot. Az átokszikla tetején terem az aranylevélű szívvirág. Semmi más a te anyádat meg nem gyógyíthatja, de ember oda el nem juthat. Szarvas is leszédül arról a meredek oromról, azért a neve átokszikla. Én pedig szakítok abból a csodatevő virágból, pirult ki a gyerek arca, s meg se állt, míg az átoksziklához nem ért. Gorzalom volt arra rátekinteni is. Úgy merett az ég felé, mint valami mutató új, rémítő szakadékok tátomtak az oldalain, mint fekete sebek, s csútján szinte világítottak a szívvirág aranyszírmai. A fiú föltekintett az égre, fohászkodott egyet, s nekiindult a bércnek, amit tán még soha nem taposott emberi láb. Sok helyen térden csúszott, tüske bokorba kapaszkodott, Százszor is megtántorodott, de mikor az anyjára gondolt, mindig megerősödött a szíve. A melle zihált, a halántéka lüktetett, mikor a csúcs tövébe ért. Óriási sziklatábla ingadozott a lába alatt, arról kellett felugrani a csúcsra. Behúnyta szemét, s mire kinyitotta, már akkor ott állt a virágok közt aranyos kejhük alázatosan simult a lábához. Egyet leszakított belőlük reszkető kézzel, visszafordult és sikoltott olyat, hogy lehallott az anyja kunyhójáig. Ugrásával kimozdította helyéből a nagy ingókövet, követ, s az most mennydörögve gurult le a lejtőn. Helyéből forrás fakadt, s csattogva csörögve zuhogott le a völgybe. A nagy zajra előfutottak a pásztorok, s ilyetten csapták össze a kezüket. A szél föl, -föl kapta a hangot, s Tiborc halálsápottan hallgatta a kétségbe esett lármát. Oda van, vége van, onnan most már le nem jöhet. Mi haszna tépte le a csodatévő virágot, ha le nem viheti. Ő elvészt ide fönt, anyácska meghal, hogy számoljon őbe be apácskának, ha találkozik vele az égi mezőkön. Nem sokáig gondolkozott, kihajolt a szikla szélére, s meglengetve kezében a szívvirág hajlós szárát, lekiáltotta a pásztoroknak. Jó emberek, én most leugrom innen, akárhová esem, keressetek meg, s vegyétek ki kezemből a virágot. Gyógyítsátok meg vele anyácskát, s engem temessetek apácska mellé. Azzal Istennek ajánlotta lelkét, s leugrott a tátongó mélységbe. És úgy esett le, hogy egy hajszála sem görbült meg neki. Jó szívért vele volt az Isten. A pásztorok közt akadtak, akik látták, hogy angyalok terjesztették a szárnyukat, mikor leugrott. A csodavirág csodát tett, meggyógyította az anyját. Az átok sziklát azóta fiók sziklájának hívják, a rajta fakat patakot pedig aranyosnak, mert vizében annyi volt az aranypor, hogy az egész táj meggazdagodott belőle. Tiborc is dús gazdag ember lett, büszke várat építtetett a sziklán, s ott élt sokáig szülőjével együtt az egész vidék szeretetében. Nevét ma is őrzik a romok, emlékét pedig a szikla, a mindenható fiói szeretet tanúja. Csúcsán ma is virít egy-két szívvirág, aranykejhével ingva lengve a régmúlt időkről suttogó esti szélben.